Sziasztok! Itt vagyunk az Árpád híd metróállomásnál. Mint látjátok, ez ismerős lehet már nektek ez a környék, hiszen már nagyon sokszor jártunk itt. Úgyhogy most ezt nagyon különösen nem fogom nektek végigmutogatni. Ellenben elmondanám, hogy a mai kiszemelt viszonylatunkat a 32-es busz lesz. Árpád híd és Őrsvezér tere között fogunk haladni. Pontosan nem tudom még milyen busszal. Eredetileg egyébként úgy lett volna, hogy 17-es villamos. Na most erre már baromira nem volt idő ma, hiszen a laptopot is el kellett hozzam szervizbe, úgyhogy ezzel gyakorlatilag szinte az egész nap elment. Persze mondom sem kell, hogy a Telekom miatt, ugye, mert látra, a jó reklátrák mennek. No, szóval mindegy, a laptopot el kellett hozzam szervizbe, ez gyakorlatilag szinte az egész délelőtömet elvette. Úgyhogy a 32-es busz következik, alapjáratként közlekedik 1948. november 22-e óta, tehát nem ma indult ez a viszonylat. A BTR-val és a BKV közösen üzemelteti ezt a viszonylatot. Típusokat tekintve Icarus 435-ös, Volvo 7700A, Mercedes Citaro G és Mercedes Conecto G egyformán jár ezen a viszonylaton, felváltva, ahogy éppen érkeznek, úgyhogy igazából nincsen konkrét típus, hogy na, most ezen a viszonylaton ilyen meg olyan fog jönni, úgyhogy sorry, de rettentően fáj a térdem, úgyhogy liftezünk egyet. És innen, hogyha az Árpád hídtól indulunk, akkor 9,4 km hosszú a viszonylat, 19 megálló és 28 perc jellemzi ezt a járatot, úgyhogy erre fogunk felpattanni, hogy a lift is felérkezik. Nem kapkodja el. Nem egy sietős lift. De legalább van, nem? Amúgy alapjáraton lépcsőzni szoktam egyébként, tehát nem vagyok az a kimondottan hú de lusta ember, de mint mondtam, ma baromira elment az idő azzal, hogy laptopot hoztam szervizbe. Most már egy hete próbálom szervizbe juttatni, és végül is oda jutott a dolog, hogy személyesen kellett elhoznom, úgyhogy 1 óra 40 perc volt, mire ideértem, illetve hát Óbudára el tudtam vinni. És hát az eredeti elgondolás az volt, mondom, hogy 17-es villamos, de hát arra ma már sajnos nincs idő, mert hát apai kötelességeim is vannak. No. Itt vagyunk az aluljáróban, na most nekünk át kell menni a túloldalra, ehhez viszont szükség lesz lefelé a lépcsőre. Igen, őre lesz szükségünk, tehát a lépcsőre. Érdekes módon a lépcső az nem hibásodik meg, úgy mint a mozgó lépcső vagy a lift. Na, leértünk, de fölfele már vagy csalapinták leszünk és mozgó lépcsővel megyünk. Ilyenkor szoktam pihenni egy kicsit. Egyébként megkibekajáltam. Sokan szidják egyébként a megkit, meg úgy általában a gyors éttermeket, de ott legalább frissen készítik a cuccot, érted, tehát nem ott rohad a pultba egész nap. Na, skacok, akkor nézzük. 32-es busz, tehát vele megyünk elméletileg az Őrsvezér térre. Itt megint lépcsőzünk egy kicsit. Tegnap egyébként este, nem tudom, hogy felétek hogy volt, mint volt, de olyan felhőszakadás volt, meg vihar. Komolyan mondom, hogy ilyet már régen láttam. Hát most itt áll benne egy Volvo 7700, de nem tudom, hogy erre még fel tudok elibbenni. Igazából fogalmam sincs a menetrendjéről, az igazság, hogy pontosan mennyi időközönként jár. Na gyerünk!
No, mint látjátok, elértem, úgyhogy 3 perc múlva indulunk a Vörösfehérre. Ez egy Volvo 7700-as egyébként. Horgáth utca, metróállomás. Kísérlek Árpádra, na! Segítségnek, ki a vágy.
Kassai tér. Nagy Lajos Király útja, Coboly utca.
Budapesti tér. Geszenáti János utca. Pongrácz Gergely tér.
Bánkivonár utca. Végállomás. Viszontlátásra. Őrsvezér tere, Kőbányai oldal. Ide érkeztünk a 32-es busszal. Nos, hát igen, a kőbányai oldalon még nem jártunk egyetlen egy viszonylaton sem, úgyhogy itt volt az ideje, hogy tulajdonképpen ugyan nem innen indulunk, hanem ide érkezünk, tehát ezt majd látjátok a filmben. Tehát egyetlen egy viszonylatot sem filmeztem még kőbányai oldalról az Őrsvezér téren, úgyhogy icipicit most ezt is körbemutogatom nektek, mert itt még télen nem jártatok velem. Hát megint jönnek a felhők, megint kezd ilyen nagyon borús idő lenni, és picit elkezdett hűlni a levegő, de mégis simán el vagyok így rövid ujjúban, úgyhogy ne aggódjatok. Egyébként, hogyha valakit érdekel, akkor ott szokták javítani a villamosokat, meg általában járműveket, az ilyen BKV-s kötött pályás járműveket, itt szoktak bemenni ezen a szerviz vágányon, oda a járműjavítóban, mi azért sajnos nem mehetünk be, és itt van az utastájékoztató rendszer, ami valami csoda folytán megmaradt az a régi fajta, tehát
nem futáros kijelzők ezek, viszont a futára vannak integrálva olyan módon, hogy a valós indulást mutatják igazából, de megnézem közelből, lehet, hogy a másik oldalon van futáros is. Hát nem az a klasszikus futáros kijelző, amit megszokhattunk már Budapesten. Szóval látjátok, rengeteg járat indul innen, a kőbányai oldalról. Hát ez nem futáros, ezt a Pontos Idő Kft. Készítette még valamikor ezt a táblát. Hozzáteszem, sokkal jobban ki lehet rajta igazodni, mint némelyik ilyen futáros kijelzőn. Lehet, hogy nem olyan baromi látványos, de egyértelműen és jól lehet látni rajta azt, hogy melyik járat mikor indul. Úgyhogy ott van a fehérúti járműjavító, mint az imént mutattam, illetve hát ez itt a koci. Igen, ez itt a 97 busz, ami éppen elmegy, szavasz, és ez itt a kőbányai oldala az Ősvezértérnek. Számos buszjárat indul innen, de majd ki fogom őket írni. Jaj, csak közben csatlakoztatnom kellett a külső aksit, mert sajnos igen, az aksi az igencsak gyenge már a kamerába. Úgyhogy nagyon gondolkozok azon, hogy most új akkumulátort vegyek a kamerába, vagy egy új kamerát vegyek. Úgyhogy inkább ez utóbbira hajlok, hogy előbb vagy utóbb arra fogok beruházni. Kénytelen leszek, mert hát azért egy ilyen utazás, most ez nem volt vészes, és éppen kibírtam, mert így 2 rubrika maradt. Úgyhogy, de várjátok, hát itt van, nézzük meg, hogy milyen járatok indulnak. Na, hát vele jöttünk, 32-es, ő az első. 67-es, 85-ös, 85E, 97E, aludja, 97E, 100-os Expótér, 161, 161A, 168E, 169E, 176E, 261E, 276E, 277, és van egy éjszaka járatunk, a 907-es is, ami a kelenföldi pályaudvarra megy innen. Tehát, hát nem egy rövid viszonylat. Egyébként, hogyha valaki a 32-es busszal innen a kőbányai oldalról szeretne eljutni az Árpád hídra, akkor itt van egy ilyen sematikus térkép, hogy melyik járat honnan indul innen a pályaudvar területén. Tökre egyértelműen szerintem ennél egyszerűbben nem is lehetne kijelezni. És itt van a mi járatunk, amivel most jöttünk, a 32-es. Ő ott a végébe meghúzódik szegény magányosan. De azért annyira ne sajnáljátok, jó? Egyébként az egyik kedvenc típusommal jöttünk, ahogy láthattátok, a Volvo 7700-assal. Ott az egyik nagy bevásárlóközpont, és ott van 2 úgynevezett rövid CAF vagy PAF urbos, igazából nem is tudom, hogy kell mondani pontosan ennek a villamosnak a nevét, de ami ilyesmi. Szóval ők hát hogy régen, mikor ezek így forgalomba álltak, akkor azt mondták, hogy ők a cafkák. Tehát ők a rövidek. Tehát az egyes vonalán közlekedik a hosszú verzió, ő pedig a rövid verzió. Hát rövid. Azért elég rendesen el lehet szerintem férni egy ilyenen is. Úgyhogy hát igazából ennyi a látnivaló a kőbányai oldalon, ami az Ősvezérteret illeti. De mindegy, megyünk vissza. Igen, hát sajnos van a fordulás is, meg minden egyéb, de hát ez már sajnos egy ilyen szokványos látvány. És ez sajnos nem csak Budapesten van, hanem mindenütt, de most ezzel foglalkozunk nagyon. Ez egy piacon itt, igen. Meg ez egy ilyen szolgáltatóház, meg mit tudom én, szóval sok minden van itt. Étterem, kaja, büfé, minden. Nyilvános WC, stb. Palacsinta házi jellegű 70 forint, úristen, az a baj, nem ehetek, mert van benne tej. Istenem, na most szóval az a helyzet, hogy itt vagyunk az Ősvezérterén, tehát és metróval visszahaladunk az Árpád hídhoz. Ott találkozok a nejemmel 3 órakor, és utána megyek a nagyobbik lánykámért az oviba, 4-re. Szóval látjátok, azért van beosztása a napomnak. Most keresem a bérletemet, és hozzáteszem, éves bérletem van, úgyhogy hát nem tudom, hol menjek be. Bemenjek mondjuk itt nincs akkora tömeg. Most annyira nem sietek, hogy most egy rögtön induló
metróval menjek, nekem jó lesz azon, mit tudom, ilyen 2-3 perc múlva indul csak. Nem mutatjuk bérletet. Én nem bacokolok a jeggyel, én éves bérletet veszek én. Úgyhogy volt egy ilyen lehetőség, úgyhogy meg ezen már rengetegen vannak, és nem szállunk fel a tömegbe. Sajnálatos tény az, hogy hát a metrók, illetve a 2-es metró a stadiontól ide az Ősvezér térig továbbra is tityegve, totyogva halad csak. Hát én nem tudom, hogy ez meddig tart még, de nagyon idegesítő egyébként. Úgyhogy, de hát ne kanyarodjunk el ennyire, majd csak egyszer megszűnik ez a korlátozás, mert tényleg idegesítő. No, bele fogunk visszamenni a Deák térig, onnan pedig az Árpád hídig a 3-as metróval. Na szóval, köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek, hát most belemegyek a tömegbe, nem tudok mit csinálni. Így. Ez volt tehát a 32-es buszról szóló filmecském. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, és hogy velem utaztatok ez alkalommal is. Találkozunk legközelebb, vigyázzatok egymásra és magatokra. És ezzel a metróképpel búcsúzom innen az Ősvezér teréről. Azért szépek, nem? Hát akkor fel is szállok. Én csípem azt, hogy ilyen egyterűek egyébként. Ez tök jó. Nagyon sajnálom, hogy a 3-as metró nem lett az egyébként. De itt mindig nagyon félek, hogy bevágom a fejem. Na, hát mondjuk ide leülök. Nem variálok tovább. Nekem itt tökéletesen megfelelő. Úgyhogy tehát ez volt a 32-es busz, meg az Ősvezér tere kőbányai oldal, meg az Alstom metró. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer. Sziasztok! Hello!